Srácok, lányok, a mai videóban Car Dealership tékönözni fogunk Robloxon, és a mai videóban easter egg-eket fogunk keresni. Igen, srácok, a múltkori videóban mondtuk, hogy lesz még part 2, ugye a farmingból, de lesz még. Hát terveztük Bloxfruitot is csinálni. De most ezt úgy pörgessük meg ezt a videót, mint a mágdörőt. És ezt üzenem azoknak az embereknek, akik azt hiszik, hogy egy szar YouTube csatorna vagyok, hogy szopjanak kaktuszt. Az is egy jó dolog. Csak meg vannak egyes emberek, akik azt mondják, hogy az e-sportból nem lehet megélni. Ezt döntsük el kommentekbe, hogy azért a Papito, a Chris Advice, az ilyenek, azok is megéltek, meg a nagy külföldi youtuberek. Ama meg, színi nana, pek, ja, a srácok, ez van. Átváltok szerintem a GTR-re. Bana bana bang, színi bana, igen, srácok. Ja. Amúgy sok embernek köszönöm ezt az izét, ezt mondjuk amúgy ezt a YouTube csatornát, ezt egyedül csinálom. Meg haverom Bálint. Csak hát ugye most így állunk. Most. Amúgy írjatok videóötleteket kommentbe, mert már kifogytunk az ötletekből, hogy miről legyen videó. Írjátok le kommentbe. És még lehet, hogy valamelyik naptán, szerintem szombaton, vagy nem tudom, valamelyik nap lesz egy kis Fortnite. Na, akkor keresünk easter egg-eket. Fel vagy készülve, Bálint? Itt vagyok, befordult-e GTR-rel. Most hát ilyen easter egg-ek, meg ilyen búvóhelyeket mutatunk be, hova jó búvóhelyeket. Bálint, gyere ide. De a kikötőbe. Hova? És ide a Kamazoy KZ 054-et kell ide elővenni. Mivel ide kell lesz jönnötök a kikötőbe. És hogy így jöttök, csak nézzétek, ahogy én csinálom. Hogy ide ugye bejöztök, így direkt úgy álljatok, hogy ide jöjjön. És ha minden igaz, most kéne sikerülni. Igen, sikerült. És ennyi. Ennyi ez a búvóhely. Sajtmagatokat ki lehet bagoltatni, meg ilyenek. És ki akartok szállni, rányomtok a drive. És akkor egyből ki fog dobni majd szerintem. 2000 év múlva. És akkor ez volt az első. Bálint, vedd elő a motort. Gyere már vissza, ahol az előbb voltál. Te szürke vagy? Nem, zöld. Gyere már vissza, ahol itt az előbb voltunk. Ezt vedd elő a motort.
Már most easter egg-eket Ez a keresünk. motorom, Hát most nem látják. de nem, Minius, ne nézd már meg. Csúhú. Hol vagy? Itt vagyok a izénél, ahol az előbb voltunk. Szerinted én most A streetnél. Na, tényleg. Amúgy igen, lehet a motorra driftelni. Erről is egy ilyen tutorial videó is lesz erről, hogy kell így driftelni vele, mint kb. Úgy, mint én. Így, és akkor csapatni vele. Ja. Gyere a streethez, Bálint. Hát ahol szerintem még lesz Minecraftos videó is. A streethez ide jössz, Bálint? Itt állok. Hol? Ja, ott vagy. Na, akkor az első easter egg. Egyből itt is vagyunk. De válts vissza izére, motorra. De nekem az nem jó. De ember, hát váltsál már vissza. Na. Már én is motorra vagyok, akkor te is legyél motorra. Na, itt állok. Nem kell a motorom. Igen, itt az első easter egg, egy fánk. Az első az egy fánk. Meg egy doboz. Igen. És most ide jövünk a izéhez, és itt láthatunk egy betört ablakot, közelem megyek, egy betört ablakot, és egy ATM-et. És igaz, hogy ezt nem lehet használni, de viszont itt is lehet egy jó búvóhely. És Bálint, ha nem tűnne el egy másodperc alatt, ja itt vagy, akkor mutatjuk a következő easter egget. Az a... hogy hívják ezt, Bálint? Azt a hullámos, azt a karikaforgót, azt a forgó karika izé. Tudod, ezt a fiszem faszom. Na mindegy, Nem hullamba, kifattam. az jó. Ugye? Hát... És készítek egy srácok, ha itt 8-szorra nekindultok, és ugrattok egy jó nagyot, akkor ugrattok egyet. Amúgy meg nem is annyira az easter egg-eket játszunk most, mert ugye most van ez az új valami, ez a Race Edition Volkswagen-ös. Sziasztok srácok, ennyi lett volna a videó. Sziasztok!